Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Miért vannak viták nála? Ezt a kérdést megválaszolom ennél a három kérdőjeles jóslásnál. Az első kérdés az lenne, hogy mik az ő gondolatai, mik az ő tervei, és ezt most megtekintjük ennél a kirakásnál. Ez a kártya mutatja az egész világot. Ez utalhat utazásokra, külföldi kapcsolatokra, lehet, hogy tervez veled egy nyaralást, de ez az út lehet egy belső út is, egy közös életút, amit ez a kártya még mutat, ez a kisugárzás. Természetesen az ő kisugárzása is, és a te kisugárzásod is. Itt megvan a vonzalom, és ennek ő tudatában van, hiszen ezen ő elgondolkozik. Mit jelent ez a kártya még? A négy irányt, északot, délt, keletet és nyugatot, azon kívül a négy évszakot, ami egy évet jelent. Ő tervez valamit, amit szeretne egy éven belül megvalósítani. És most megtekintjük a következő kártyát, ami utal az ő érzelmeire. Ezen a képen látható egy fiatal fiú, és a kezében tartja ezt az aranyérmét. Az lehet, hogy ez a kép utal az ő fiára, és itt anyagi dolgokról van szó, amit nekik rendezniük kell. Viszont ez az aranyérem utal belső értékekre is. És a kártyának szimbolikus jelentése van, és ez azt mutatja, hogy de a kártyáknak szimbolikus jelentése is van, és ez a fiatal fiú utal újdonságokra. Ezek lehetnek anyagi dolgok, vagy a munkahelyét illetően vannak most ezek a megújulások, de amit még jelent, hogy számára most valami új van az életében, és végre odafigyel erre az aranyérmére, ami az ő értékeit mutatja. Eddig ezt ő nem vette észre. De ezek a belső értékek nem csak rá vonatkoznak, hanem a ti kapcsolatotokra is. És hogy ezt közli-e vagy sem, ezt mutatni fogja a következő kártya. De mielőtt még ezt megtekintjük, közölnék valamit veletek. Ez a jóslás egy általános jóslás, viszont megvan arra a lehetőség, hogy kérjetek tőlem egy személyes jóslást. A díjam 3500 forint, az információkat ott lent az infoboxban találjátok meg, és most megyünk tovább, megtekintjük azt, hogy mit közöl veled. Ennek a kártyának több jelentése is van. Először is oda pillantunk a négyes számra, ami utal a biztonság érzetére. Erre neked is szükséged van, erre neki is szüksége van. Nem csak ami a párkapcsolatot illeti, hanem ami az anyagi dolgokra is utalhat. Ez a hölgy a képen szorongva, fogva tartja ezt a négy érmét. Lehet, hogy ő úgy látja, hogy te nem tudsz elbúcsúzni a múlttól, ahol le kellene zárnod valamit,
és ez az ő kívánsága, ez a kép azt is jelentheti, hogy az ő életében van valaki, aki fogva tartja őt az anyagiak miatt, és erről ő beszámol neked. A kártyák szimbolikus jelentése azt is közölheti veled, hogy ez a hölgy a képen jelenti az ő tartását, hogy ő akar téged szorongva fogni, nem akar elengedni, vagy nem tud valamit lezárni a múltból az anyagiak miatt, de neki itt fel kellene fedeznie valamit ezen a képen, nem az értékes, amit ez a hölgy a kezében tart, hanem ott vannak a valódi értékek, ahol ez a nő ül. Ez a kincses láda. Sőt, még megvan a kulcs is hozzá, mert a kulcs ott van a hölgynek az ölében. Tehát, ha el tudná engedni azt, amit erőszakkal így fogva tart, akkor ki tudná nyitni ezt a kincses ládát. Ezek lehetnek nyeremények, vagy belső értékek is. Ez a kép tényleg azt jelenti most neked, meg neki is, hogy le kellene valamit zárni a múltból, és akkor megvan egy új lehetőség kézbe venni a dolgokat, kézbe venni ezt a kulcsot, és kinyitni ezt a kincses ládát, mert ott vannak a rejtett kincsek. És én úgy gondolom, hogy ez a rejtett kincs nem más, mint te vagy az ő számára, vagy ez a szerelem kettőtök között, mert ezek a valódi értékek, és együtt ki tudtok valamit alakítani, és meg lesz ez a biztonság érzete, megteremtitek az alapokat. És most jön egy meglepetés, a napi kártya. Ezen a képen láthatjuk az ostort. Valaki ostorozza őt. Itt vannak viták és veszekedések az anyagiak miatt, mert ennél a kivetésnél ott vannak az érmék. Itt nem csak anyagiakról van szó, hanem vitákról, veszekedésekről. És ha valaki csúnyán beszél vele, szítja őt, akkor az kihat az ő érzelmeire. Elveszti a magabiztonságát, bizonytalan lesz ebben a helyzetben, nem tudja, hogy tudná védeni magát, és itt fontos az, amit ez a fiatal fiú mutat ennél a kirakásnál, vegye kezébe ezt az arany érmét. Legyen tudatában a saját értékeivel, és akkor visszatérve erre a napi kártyára, ott van a söprő. És ezzel ki kell söpörni ezeket a dolgokat, neki kellene ezt a kezébe venni, és tisztázni valamit. És ez volt a három kérdőjeles jóslásom. Kívánok neked egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!